Volt egyszer egy név, amelyet mindenki jól ismert Magyarországon. A Vestel. A Vestel születése óta hittünk benne, hogy az emberek társra találnak a kapcsolatban, és hogy szolgáltatásaink révén az élet lehet örömtelibb, a világ pedig tágasabb. Minél többen tartottak velünk, annál szenvedélyesebben kerestük, hogy miként adhatnánk még többet és még jobbat. Mi mást is tehet a piacvezető, akinek ennyi nagyszerű ügyfele van. Egy szép napon tehát nekivágtunk a nagyvilágnak, hogy mi is keressünk egy igazi társat, akivel együtt még erősebbek leszünk és még többet adhatunk önnek. És most megtaláltuk. A kapcsolat előnyire változik, a Vestel T-Mobile néven folytatja tovább. 2004. május 3-a fordulópontot jelentett a magyar telekommunikációban. Fantasztikus út áll mögöttünk, és remélem, hogy egy még fantasztikusabb út áll előttünk. Ettől a naptól a Vestel T-Mobile Magyarország néven folytatta tovább. A régi összeszokott csapat új kihívások elé nézett. Méltóképpen búcsúztunk az elmúlt időtől, és bizakodva, nagy elszántsággal készültünk az elkövetkezendőkre. Volt mit ünnepelni, mert a Vestel ettől az időponttól már egy nagy nemzetközi csapattagjaként tudott többet és többet adni sok milliónyi ügyfelének. Egy igazi társra találtunk, akivel új lendületet, új távlatokat adhatunk a hazai telekommunikációnak. Ettől a pillanattól részeivé váltunk annak a világnak, ami minden nyelven egyet jelent. T-Mobile. Mindenki számára nyilvánvalóvá akartuk tenni, hogy jobb velünk a világ, hogy jobb veled a világ. A változás gyors volt, és mint tudjuk, a változás gyönyörködtet. Az üzletek villámgyorsan öltöttek új külsőt, ahogy a város is, és az emberek mindennapi életének részévé vált a friss, figyelemfelkeltő magenta szín. De a változás természetesen nem merült ki mindössze a külsőségekben. Az új társ, az új háttér lehetővé tette, hogy mind több újítással szolgáljuk meg ügyfeleink változatlan bizalmát. Magyarországon elsőként adtunk ügyfeleinknek teljes nyugalmat azzal, hogy bevezettük az előre megváltható percdíjú díjcsomagot, a Relaxot. Roaming kedvezményeinknek köszönhetően már a külföldi nyaraláskor sem kell kikapcsolni a mobilt. A kapcsolat aranykártya programmal egyedülálló kedvezményeket kínálunk minden T-mobilosnak, akár előfizető, akár dominós. Most már nyugodtan elmondhatjuk, hogy a váltás nemzetközi viszonylatban is kimagaslóan sikeres lett. Ennek köszönhetjük, hogy Magyarország piacvezető mobil szolgáltatóját úgy hívják T-Mobile.